Hű, a szívem még most is kalapál. Egy hatalmas, ragadozó dinoszaurusz szó szerint a nyakamba lihegett. Ez rémületes volt. Egy kicsit átéreztem, hogy milyen lehet Argentinosaurusnak lenni. Ahányszor csak ez a nagyszerű csorda útnak indul a tojásrakó terület felé, körülveszik őket ezek a nagy ragadozók. 5 vagy 6 gigantosaurus van itt, szorosan a csorda nyomában járnak. Nagyon érdeklődőnek tűnnek. Az, aminek hamarosan a szemtanúja leszek, semmiben sem hasonlít a zebrára vadászó oroszlánok lendületes hajszájához. Ez a vadászat egyáltalán nem lesz gyors. Talán nem érzékelhető, de már több mint egy órája követjük a csordát és a támadó gigantosaurusokat. Már kiválasztották az áldozatot. Azt hiszem, hogy egy fiatal nőstény az. Eddig azt csinálták, hogy befutottak a csorda közé, hogy felderítsék a gyenge pontokat. Igen, azt hiszem, hogy most fog elkezdődni igazán a vadászat. A helyzet kezd nagyon komolyra fordulni. A csorda nyomában maradtam, miközben lassan közeledtek a tópart felé. Időről időre a gigantosaurusok megtámadták a kiválasztott nőstényt, igyekezve elválasztani a csorda többi tagjától. A vadászat döbbenetesen hosszú ideig tart, gyakorlatilag egész nap folyik. A ragadozók fáradhatatlanul támadják a fiatal nőstényt. Bele-bele harapnak, hogy a vérveszteségtől és a fáradtságtól kimerüljön. Csoportosan a gigantosaurusok ilyen nagy zsákmányt is képesek elejteni. Ha sikerül megölniük ezt a fiatal argentinosaurust, akkor 2-3 hónapig nem lesz szükségük táplálékra. Itt a vadászat vége. Ezért tettük meg ezt a hosszú utat. De most már túlságosan is szívfájdító. Hallják az Argentinosaurus fájdalmas bőgését. Csapdába ejtették odalenn. Az ember a csontjaiban érzi a fájdalmát. Lassan olyan sötét lesz, hogy nem tudunk filmezni. Ezúttal inkább örülök neki.